városunk önkormányzata a Nemzeti Fejlesztési Ügynökség pályázatán nettó 1 milliárd 685 millió 203.823 forintot nyert el támogatásként az Európai Uniótól. A közel 2 milliárd forint értékű projekt az EU támogatásával, a kohéziós alap társfinanszírozásával valósul meg. A beruházás során összesen 2265 ingatlan szennyvízbekötése valósul meg, amihez a kivitelező hídépítő ZRT szakemberei közel 30 km gerincvezetéket és több mint 24 km házi bekötő vezetéket fognak megépíteni. A projekt keretében mintegy 725 darab akna és 6 darab új szennyvízátemelő létesül, továbbá a már meglévő átemelőket is korszerűsíteni fogják. A csatornarendszer építése a piaszcsarnok környékén lényegében befejeződött, a szakemberek ezen a területen mintegy 760 méter vezeték beépítését hajtották végre az elmúlt hetekben. A projekt munkálatai a Szamóca utcában is megkezdődtek, ahol a kivitelező cég munkatársai mintegy 130 méter hosszú gerincvezeték lefektetését végzik el a napokban. Szeptember elejétől a város több pontján is megkezdődik a beruházás. A projekt tervezői a napokban egyeztettek a lakókkal és megkezdték az ingatlanok bekötéseinek az előkészítését. A teljes felmérés várhatóan október közepén készül majd el. A házi bekötések elvégzése után megrendelik majd a betonaknákat is. A projektben érintett középső városrészt összesen 8 területre osztották, ahol szeptembertől 6 helyen fogják majd megkezdeni a szennyvízberuházást, viszont a későbbiekben már 10-12 helyszínen fognak egy időben dolgozni a szakemberek. A tervek szerint jövő júniusig végrehajtják a vezetékek lefektetését, míg az utak aszfaltozásának befejezése 2013 őszére várható. A 4 méteres szélességű utak teljes aszfaltborítással lesznek ellátva, míg a 4 méternél szélesebb utakon nyomvonalas helyreállítás történik. A szakemberek az elmúlt napokban az érintett területeken található épületek és utak állag felmérését is végrehajtották. A csatornaépítés miatt forgalomkorlátozás és forgalmi rendváltozás nehezíti a közlekedést, ezért mindenkit megkérünk arra, hogy körültekintően a közlekedési szabályokat szigorúan betartva közlekedjenek a városban.